És bizony lehetett ez másként is, többek között István korában, amikor mindenkire egyformán vonatkozott a törvény, ráadásul akkor, amikor külső ellenségek gyűrűjében belső ellenállás mellett kellett egy új hazát, egy új kultúrát teremteni. Egyszerre kellett államot szervezni, törvényt alkotni és rendet teremteni. Időnként tűzzel és vassal. De hogyan sikerülhetett mindez 1000 éve az akkori közállapotok mellett? Úgy, kedves jelenlévők, hogy az egyik legfontosabb, ma úgy mondanák peremfeltétel, rendelkezésre állt. Az uralkodó jelleme szilárd és megkérdőjelezhetetlen volt. Hiteles volt az uralkodó szava és szándéka, hiszen úgy élt, ahogy azt másoknak hirdette, kiszámítható, kemény és következetes volt. Könyörtelen, de igazságos. De milyen is volt közelebbről az a király, aki 1000 év múlva is példát tud adni. Ismerjük törvényeit, könyvek százai mutatják be életét, és a kort, amelyben élt. Én azt ajánlom, hogy fiához, Imre herceghez írt intelmeire fordítsunk figyelmünket, amikor a Szent Király jellemét, uralkodásának lényegét akarjuk megragadni. Nézzük, mit írt István a főemberek és vitézek tiszteletéről. Senkit se hajts szolgaságba, senkit se nevez szolgának. Katonáskodjanak, ne szolgáljanak. Uralkodj mindannyiukon, harag, gőg, gyűlöltség nélkül, békésen, alázatosan, szeliden. Tartsd mindig eszedben, hogy minden ember azonos állapotban születik, és hogy semmi sem emel fel, csak is az alázat.